A Nemzeti Filmintézet Filmarchívuma 2020 márciusában indította el a KLASZ programot, ami egy ifjúsági és oktatási program, hogy oktatási segédanyagokat kínálunk filmekhez. Jelenleg 50 segédanyag elérhető az alapfilmek.hu oldalon. A program a Filmarchívum gyűjteményére alapul. Ez nagyon fontos, hogy klasszikus filmeket mutatunk be iskoláknak. A filmek elérhetőek online is, jelenleg 100 film, de hamarosan 200 filmre bővül, illetve diákvetítéseket, workshopokat tartunk diákoknak, tanároknak, családoknak. Magyar Tanárok Egyesülete kapott egy fölkérést tulajdonképpen, aminek az volt a lényege, hogy a magyar filmekhez olyan anyagokat kell készíteni, amelyeket tanárok bárhol, bármikor föl tudnak használni. Fontos volt az is, hogy arra rájöttünk, hogy muszáj filmes részletekre építeni az anyagokat. Tehát nem csak olyan kérdéseket föltenni, amelyek a film egészére vonatkoznak, hanem egyes jeleneteket, karaktereket, pillanatokat. Az meg különösen nagyszerű, hogy a NFI honlapján, vagy a KLASZ program honlapján, ugye ezek a részletek ott vannak. Kísérleti filmek és rövid filmek volt az én témám. A Te volt az egyik rövid filmünk, Szabó Istvánnak egy korai gyönyörű munkája, és Marrer Dórának egy remek kísérleti filmje, a Keressük Dózsát. És csupa örömteli visszajelzés érkezett. A Budapest Klasszikus Filmmaratonon először csak egy osztállyal mentünk, sok-sok évvel ezelőtt, már nem emlékszem pontosan, hogy mikor. Az biztos, hogy az idejére már 8 filmet tudtunk megnézni, és azt hiszem 5 osztállyal, tehát nagyon-nagyon szerettük. Pont az az egyedisége még a programnak, hogy bármilyen korosztály számára elérhető, mert valóban kevésbé kidolgozott rajzokkal is már egy látványos mozgástervet be lehet mutatni, és egy olyan élményt okozni a gyermeknek, azt hiszem, ami egész életre szóló. Ez a Cinemira Nemzetközi Gyerek- és Ifjúsági Filmfesztivál és a Nemzeti Filmarchívumnak a KLASZ programja, az gyakorlatilag a fesztivál kezdete óta tart, tehát 6 éve, és nekünk amúgy is a mottónk az az, hogy moziz és alkos, tehát amellett, hogy filmeket néznek, amellett folyamatosan lehetőségük van mindenféle alkotásra, ami filmhez kapcsolódik. Ez szerintem egy nagyon különleges élmény, amit csak itt kaphatnak meg. A KLASZ napok az egy ártmozi támogatási rendszer, amivel azt szeretnénk, hogy országos szinten minél több iskolai csoport eljusson moziba, és együtt nézzenek filmeket a gyerekek. Ahhoz, hogy a közösségi filmnézés valóban élményszerű legyen, annak feltételei vannak. És ezért is fektettünk nagy hangsúlyt arra, hogy amikor ezek a tanári segédanyagok elkészültek a filmekhez, legyen egy ráhangoló fázis. Az osztályterem vagy mozi nagyon különbözik, mert az osztályteremben is együtt vagyunk, de ott azért nincs meg a dolognak az az aurája, ami a mozinak megvan, tehát ott sötét lesz. Valami ilyen kicsi ünnepélyessége van, alkalmisága. A KLASZ napok program ötlete onnan jött, hogy a tantármi vetítéseket szerettük volna kibővíteni, úgyhogy moziban is megtekinthessék az iskolai csoportok azokat a filmeket, amiket már korábban is ajánlottunk, illetve ajánlunk a Videótórium oldalon, illetve a Filmjó oldalon is a nagy közönség számára ezek a klasszikus filmek elérhetőek. A programban szerepelnek kortárs és klasszikus filmek egyaránt. A KLASZ napok programot tanároknak, diákoknak, iskoláknak ajánljuk, tantermen kívül is legyen egy élményük. Nekem azt tetszett benne, hogy eseménydús volt. Szerintem azért jöjjenek el a mozikba, mert nagyon jó. Otthon nem lehet ekkorában nézni, és még az, hogy itt ugye jobban bele tudod élni magadat. Jobban át tudod magad adni a hatásának.